csatornája. Érdekességek, látnivalók, magyaroktól magyaroknak innen Csehországból. A mai videónkban arról lesz szó, hogy a csehek miért nem szeretik a magyarokat. És miért nem szeretik a magyarokat? A csehek szeretik a magyarokat. Ezt a kérdést nagyon sokszor fölteszik nekem turisták, amikor Prágába érkeznek. A félreértés legtöbbször az okozza, hogy az étteremben vagy sörözőben a pincér vagy a hotelben a recepciós nem túl kedves az odaérkező turistákkal. Promiňte, my jsme si tady s panem režisérem objednali vývar a toto je rajská. Přeci tak, co... Rezone, doma bych tě nechala spráskat jako psa. Az esetleges félreértésekért, kellemetlenségekért, vagy kulturális különbségekért, vagy hogyha egy ember nem megfelelően viselkedik, nem szabad általánosítani, és arra gondolni, hogy a csehek nem szeretik a magyarokat. Igenis, a csehek szeretik a magyarokat. Ebben a témában van egy hivatalos kutatás is, egy felmérés, hogy mely országok szimpatikusak a cseheknek, és mely országok nem. A felmérést a prágai központú Cseh Közvéleménykutató Intézet készítette. Elsőként megmutatjuk nektek, hogy alakult Magyarország megítélése 1990-től 2015-ig. Majd aztán 2016-tól 2023-ig. Tehát ez az összesített táblázat 1991 és 2015 közötti eredményt mutatja. Mely országok szimpatikusak a cseheknek? Láthatjuk, hogy 1991-ben, ekkor még csehszlovákok körében igazán nem voltak népszerűek a magyarok. Magyarország srandaváros. Ringelék, tyúkelék, van Erengyel, Benelin, Sábajklubát. Azért mondtunk Csehszlovákián, mert Csehország és Szlovákia 1993. január 1-től vált ketté. De ne felejtsük, ez időben volt a bős nagymarosi vízlépcső nagy vitája, amely szerződést Magyarország egyoldalúan felbontott. A Dunai vízi erőműre a végső csapást a magyar kormány mérte 1992. május 7-én, amikor egyoldalúan felbontotta a Csehszlovákiával kötött egyezményt. Az okokra most ne térjünk rá, de hogyha emlékeztek, Magyarországon ezt a kilépést, ezt mindenki támogatta. Most el lehet képzelni, hogy ez időben a másik oldalon, Csehszlovákiában ezt a kilépést értetlenkedve fogadták és ellenezték. Aztán látszik, hogy ez a népszerűtlenség elég látványosan változik. Annyira, hogy 2001-ben Magyarország már a csehek 63%-ának szimpatikus. Amúgy ez az az időszak, amikor én is elkezdtem Csehországba járni, és hogy nem, itt ragadtam. Ez a szám a 2010-es években csökken, majd 2015-ben kezd emelkedni egészen 61%-ig. 2016-tól újfajta felmérést készített a Cseh Közvéleménykutató Intézet. A megkérdezett embereknek osztályzatok segítségével kellett értékelni egy megadott országot. 1-es volt a legjobb, meg 5-ös volt a legrosszabb osztályzat. Ugyanis a cseh iskolákban 1-es a legjobb jegy, 5-ös a legrosszabb. Higgyétek el, ez még nekem is furcsa, hogy amikor a gyerek hazahozza az 1-est, akkor meg kell dicsérni, amikor hazahozza az 5-öst, akkor meg le kell szívni. Trapni. Au! Szarházi. Na de mindegy, nézzük meg, hogy alakult a 2016-os év. Magyarország a 8. legszimpatikusabb ország. 1000 embert kérdeztek meg, tehát ha ezt lebontjuk 100 főre, 15 főnek nagyon szimpatikus, 43-nak is szimpatikus Magyarország, 34-nek közepesen szimpatikus, és 6, illetve 1 főnek nem vagyunk szimpatikusak. Egy ember pedig nem akar nyilatkozni. 2017-es évben Magyarország lecsúszott a 90. helyre. Megelőztek minket a japánok, de a sereghajtó országok ugyanazok maradtak. 2018-ban nem csináltak felmérést, de 2019-ben visszament a 8. helyre. Megelőztük Japán, a sereghajtók változatlanok maradtak. 2020 kimaradt, de itt van 2021. Ebben az évben a felmérés annyiban változott, hogy a választható országok névsorát lerövidítették. Itt 2021-ben a 5. helyen állunk a szimpátia versenybe. Ez volt 2021, és jöjjön a valóság 2023-as felmérés. Most 2024 januárja van, és a felmérést 2023 decemberében készítették. 2023-ban egy kicsit rontottunk a átlagunkon. 2,66%-ra nőtt az átlagunk, amivel visszacsúsztunk a
8. helyre 100-ból 13 főnek nagyon szimpatikusak, 28-nak szimpatikusak, 39-nek közepesen szimpatikus, és 13-44 főnek nem vagyok szimpatikusak, 3 ember pedig nem tudja. A cseheknek 2023-ban a legszimpatikusabb nemzet a szlovák volt. Ugyanúgy, mint az összes felmérésben 1993-tól kezdve második helyen az osztrákok állnak, ami nem meglepő, hiszen az előző felmérésekben is szinte mindig benne van az első 3-ban Ausztria. A harmadik helyen pedig a lengyelek állnak. Ami azért meglepő, mert a lengyelek mindig alattunk végeztek, tehát mi sokkal szimpatikusabbak voltunk mindig a lengyeleknél, de 2023-ra ez megváltozott. Leggyengébben teljesítő országok Oroszország, Kína és Ukrajna lett. A felmérések egyértelműen mutatják, hogy a csehek már évtizedek óta pozitívan állnak a magyarokhoz. Nem régen készítettünk egy videót, ahogy kérdeztük a cseheket, hogy mit gondolnak a magyarokról. Az utcaemberét kérdezték meg, hogy voltak-e már Magyarországon, hogy érezték magukat. Ha esetleg nem láttátok még ezt a videót, majd nézzétek meg azt is. Ebben a videóban látszik, hogy akiket megkérdeztünk, azok pozitívan válaszoltak. A legtöbb embernek nagyon kellemes emléke van Magyarországról és a magyar emberekről. Ezért nem is kell félni egy prágai vagy csehországi kiruccanástól. Utazni jó, gyertek Prágába, Csehországba. A Hello Prága pedig segít nektek, hogy még jobban érezzétek magatokat. Ha magyar nyelvű idegenvezetésre van szükségetek, a lenti linken rendelhettek. Ha pedig tetszett ez a videó, iratkozzatok fel erre a csatornára, lájkoljátok, vagy osszátok meg ismerőseitekkel. Sziasztok! Áj! Áj! Ez jó volt.